Vannak olyan történetek, amelyeknél nem bánjuk, sőt kimondottan örülünk neki, a más csatornákon is hallottak már róla. Ilyen a kis Tomika sorsa vagy esete. A témát ugye feldolgozta már az RTL és a TV2 is, de nekünk is nagyon fontos, hogy összegyűjjön Tomika gyógykezeléséhez a pénz. Tomika SMA beteg, önök a kis Zente kapcsán és sorstársai kapcsán hallhattak már erről az izomsorvadással járó betegségről. A gyógyszer, amelyet Tomika esetében nem fizet ki az állam, 100 milliókba kerül, sőt sok 100 millió forintba, amelynek az összegyűjtésébe megpróbálunk most mi is besegíteni. Tomi, tudod, mit fogunk ma csinálni? Mézes kalácsot sütünk. Szereted? Segítesz nekem mézes kalácsot sütni? Igen! Nagy az öröm a Galó családnál. Nem akármilyen programmal készültünk már a Tomika szüleivel közösen. És mi a kedvenc formád? A fejfa. Hamarosan sütünk, méghozzá az 5 éves kisfiú kedvenc édességét, mézes kalácsot. Lehetünk állni! Pontosan! És ez az a pillanat, amit minden nap a legjobban vár Tomika, és óramű pontossággal 10 órakor már hangosan kiabál is érte szüleinek. Legyen szó hétköznapról, hétvégéről, nekik minden egyes nap ugyanúgy indul. Bárhova megyünk, ez jön velünk. Utolsó simítások és készen is vannak, ha csak pár óra erejéig is, de ilyenkor ennek a szerkezetnek a segítségével Tomi is képes állni. Gyakorlatilag úgymond fölkészítjük vele a járásra, hogy nem egy kerekesszékben ülve közlekedik, hanem igenis állva. Baba, megy ez neked egyedül is? A család számára mai napig az egyik legnagyobb élmény az volt, amikor Tomika az első lépéseit megtette, ahogyan egymás között hívják, ennek a Verdának a segítségével. A cél viszont, hogy erre később segítség nélkül önállóan is képes legyen. Ahhoz viszont erre a fiolára van szükség. Az orvosok és a szülők is ettől várják a javulást. Ez a világ legdrágább gyógyszere. 760 millió forint. Még kimondani is szörnyű. Tomika legújabb kezelését viszont már nem támogatja az állam, mert az itthoni szabályozás szerint túl idős hozzá. Ne ügyes vagy, Tomi. Igen, pedig a szőnyeg nehezítés. És amit most látnak, az tényleg maga a csoda. Ugyanis Tomiról fél éves korában lemondtak az orvosok. Hát te Tomi, gratulálok! Azt mondták, hogy soha nem lesz képes beszélni és felülni. De a sok gyógytorna, logopédia és a gyógyszerek meghozták hatásukat. Jó lesz. Kezdjük! És pont annyi. Tomikával és családjával nem a heti naplóban találkozhatnak először. Érte most egy egész országnak kell összefognia, hogy összegyűjön a pénz a gyógyszerre, és ezzel is egy esélyt kapjon a gyógyulásra. Ezért vagyunk most mi is itt. Az első mézes kalácsunk mehet a tepsibe. Ő egy igazi kis hős, aki állapotával nap mint nap bizonyít szüleinek és az orvostudománynak is. De hogy ne a szomorú történettel kezdjük, mutatok valami egészen vidámat. Ő itt Levente, Zente, Annácska és Zsombi. Mindannyian SMA, teljes nevén spinális izomatrófia betegek. De nekik sikerült az, amit korábban mindenki lehetetlennek hitt. Megkaphatták a legújabb gyógyszert, ami egy génterápia. A gyógyszernek a hatása, az Zolgensmannak a hatása szerintem abszolút egyből szinte észrevehető. Zsombika szülei is hamar észrevették a javulás jeleit. Az SMA-s babák most már államilag finanszírozottan kapnak egy Spinráza nevű gyógyszert. Ez viszont sokaknál nem hoz elég javulást. Bár fontos elmondani, hogy az új gyógyszer sem csodaszer, a betegség nem szűnik meg tőle, de tény, hogy javulások érhetőek el, amik mérföldkőnek számítanak az SMA-s családok életében. Ott van, úgy tett ki oda. Puff. Ezt tudom elmondani, hogy sokkal jobb állapotban van, mint volt. Ő egy fekvő állapotú SMA 1-es volt, ami azt jelenti, hogy felültetni nem nagyon tudtuk. Tehát ő egy ilyen 10-15 másodpercet bírt ülve, különben egyébként félrenyelt. Úgyhogy nekünk azért volt fontos az Zolgensma, mert a másik gyógyszer az ezen nem segít. Ugye, amíg a gyereked nem
Tehát amíg megfullad a nyálában, addig nem azt figyeled, hogy most erősebb a keze vagy a lába, mert nem az érdekel, hanem az, hogy ne halljon meg. És most vissza Anikóékhoz, a kőbányai lakásba. Bármennyire is nehezünkre esik a kézügyességünk miatt, Tomika kedvéért mégis megpróbálkozunk a mézes kalácsok díszítésével. Valahogy minden így nézhetett ki 4 évvel ezelőtt. Már javában ment az adventi készülődés, amikor Mikulás napján rossz hír érkezett egy vérvétel után. Jött a diagnózis, Tomika SMA beteg. Hát 4,5 évvel ezelőtt, mivel Magyarországon még nem volt elérhető semmilyen gyógymód, gyakorlatilag az volt a diagnózis, hogy egy SMA 1-es beteg körülbelül 2 éves koráig marad velünk, és akkor volt ő 16 hónapos. Tehát alig volt időnk a második születésnapjáig, és ezt szülőként átélni, ez szerintem a világon az egyik legrosszabb dolog, hogy nem tehet semmit a gyermekedért, és el fogod veszíteni. És mit mondtak az orvosok, amit csináljátok? Szeressük. Szeressük, és vigyázzunk rá, amíg lehet. Anikóiknak azt mondták az orvosok, ha nem bírják a terhelést, adják a fiúkat hospice házba, de ez egy pillanatig sem jutott eszükbe. Az első sok után Anikó keresgélni kezdett az interneten, majd rátalált egy kísérleti gyógyszerprogramra. Ez az a készítmény, amit most kap Tomi 4 havonta a gerincébe injekciózva, sorstársaihoz hasonlóan. Amennyit ez segített régen, most már nem hozza meg a kívánt hatást. Azt a szót, hogy betegség, azt soha nem használjuk, tehát nem. Ez egy állapot. Ez nem egy betegség előtte, ez egy állapot, amin rengeteg tornával, rengeteg fejlesztéssel és a megfelelő kezeléssel igenis lehet javítani, és igenis képes lesz egyszer önállóan mindent megcsinálni. A falon lévő képek már csak távoli emlékek Anikó és párja Tamás egykori életéből. Tomika előtt ugyanis igazi világjárók voltak. Kedvenc helyük Olaszország volt. A betegség óta azonban nemhogy nyaralni nem tudnak elmenni, hanem dolgozni sem, mert a kisfiúk minden idejüket lefoglalja. Ez itt Tomika szobája. Ő itt alszik. Igen. Ugye rengeteg játékkal, fejlesztéssel próbáljuk minél jobban fejleszteni, viszont elengedhetetlenek a gépek. Ezt Olaszországból hoztuk. Ez egy köhögtetőgép, amivel, ha meg van fázva, föl tudjuk szaggatni neki. Ehhez utána jön egy leszívatógép, amihez sajnos ezt a szondát, ezt az orrán és a száján keresztül kell ledugni. Ezt mit csináljátok? Ezt mit csináltuk? Ezt Olaszországban 1 héten keresztül tanították, hogy kell beállítani a gépeket, mit kell csinálnunk, hogy kell csinálnunk. Csak az, hogy a nagymamához eljussanak, rengeteg szervezést igényel. Ezek mindig otthon vannak, vagy ezek jönnek veletek? Ez minden megy velünk, tehát itt minden gép, tehát bárhova mi elutazunk, az összes gép, tehát a kerekesszéktől kezdve a lélegeztetőgépig, a köhögtetőgép, a leszívató. Hány fuvar? Hát, ha jól csinálom, akkor ilyen 6-7-ből megúszom, ha nem, akkor 8. A kezelés az utóbbi pár évben hatalmasat fejlődött világszerte. A szülők 2 fajta gyógyszer közül választhatnak. A korábban már hallott spinráza és a horribilis áru Zolgensma között. Vagyis, ha szépen végig dolgozza az egész órát, akkor kap egy matricát. Bár Tomika hősiesen tűri a gyógytornát, neki most leginkább az új gyógyszerre van szüksége. Játszunk, sokat játszunk, de minden játéknak van egy fejlesztő része. Honnan föntről vedd, léci? Ügyes vagy. Tomikáig támogatott gyógyszerkérelmét az állam elutasította életkora miatt, de szülei nem adják fel. Az Európai Gyógyszerügynökségnél nem az életkor dönt, hanem a kicsik súlya. Így önköltséges alapon, de Tomika is megkaphatja a kezelést, és a külföldi kutatások alapján a hasonlókorú gyerekeknél is hatalmas eredmények érhetőek el. Ezt viszont finanszírozni is kell. Nem maradt más választásunk, mint összeszedni a génterápia árát, ami 760 millió forint, viszont számtalanszor bizonyította már az ország, hogy ez lehetséges. Több gyermeknek sikerült már ez a gyűjtés,
És ha ezt a számot leosztjuk, és azt mondjuk, hogy találjunk csak 760 ezer embert, aki csak 1000 forintot utal Tomikának, akkor már készen is vagyunk. Én már nem merem etetni. Tehát gyakorlatilag nekem már remeg a kanál a kezembe, és nem akarom, hogy ez a félelem átragadjon. Úgyhogy úgy döntöttünk, hogy innentől kezdve Tomi eteti az apukája. Az ő idegrendszere még úgy látszik jobb. És én meg ott vagyok a közelben, hogyha valami baj van, akkor azonnal tudjak segíteni. Az utóbbi években rengeteget fejlődött etéren az orvostudomány, és többek között ezt a tünetet is sikerült enyhíteni. Nemrég érkezett a hír, hogy Magyarországon mostantól minden születendő gyereket elkezdenek szűrni SMA ellen. Így ha probléma is van, akkor sikerül időben, a nulladik pillanatban elcsípni a betegséget, majd a jövő SMA-s kisbabái államilag támogatva kaphatják meg az új gyógyszert is. Ennek Tomika szülei is nagyon örülnek, hiszen pontosan tudják, milyen érzés az, amikor egy anyuka és apuka a halálos diagnózis kapják kézhez. De sajnos nekik nincsenek hátra hónapok a gyűjtésre. Az összegnek minél hamarabb össze kell gyűlnie, különben már nem vehetnek részt a programban. Ez az utolsó esély, amiben mindenki kapaszkodik. És a legvégén gondoljunk vissza egy pillanatra a riport elején látott Leventére, Zentére, Annácskára és Zsombikára. A kis hősökre, akik bebizonyították, hogy ez bizony mind lehetséges. Én most csak pár órát töltöttem Tomikával, de személyesen is megtapasztalhattam azt, hogy milyen erős a hétköznapokban, és hál' Isten a kortársaihoz hasonlóan megfelelően fejlődik, ami viszont azt jelenti, hogy hamarosan eléri azt a súlyt, ami után már nem kaphatja meg ezt a kezelést. Tehát ezért kell most egy országnak összefognia Tomikáért. Az elmúlt percekben az ATV heti naplójában Berecz Péter riportját látták. Önök látták a riportfilm alatt a számlaszámot, most fel is olvasom önöknek, hogyha tudják, akkor jegyzeteljék le. Tehát 104-00-157 kötőjel 505-26-884 67, 69, 10, 18, ez a Kereskedelmi és Hitelbanknak a számlaszáma, de holnaptól a Facebook oldalunkon is kommunikáljuk a kis Tomika gyógykezelésért létrehozott alapítvány számlaszámát. És köszönöm szépen mindenkinek, hogyha utalnak akár 100 forintot, akár 1000 forintot, akár többet.